Sziasztok! Ádám vagyok, Amerikában élek. Az egyik kétrészes kis videóban megmutattam nektek Yellow Springs kisfaluját itt Amerikában. És a videóban láthatóan volt egy lakos, aki árulta a saját kézzel készített, kézzel rajzolt és festett és kitalált póló és táska grafikai dizájnjait. Szóval ő maga nyomtatta rá a pólókra és a táskákra ezeket a dizájnokat, és egyszerre verseket is írogatni szokott. Én 2013 és 2018 között jártam egy filmes egyetemre ott Yellow Springs-től nem messze, úgy hívják az egyetemet, hogy Wright State University, és az egyik filmes óra, a dokumentumfilm készítési óra volt, és feladták egyszer azt a projektet, hogy egy portré dokumentumfilmet csináljunk valakiről. Én csatangolva, odajárkálva Yellow Springsbe, csak élvezetből, egyszer csak véletlenül rátaláltam erre a kis kreatív kisöregre, akit úgy hívnak, hogy Robert, aki most a mai nap, 2024. augusztus 8-án, körülbelül olyan 79 éves, ha jól emlékszem, viszont ugye 2016-17-re visszamenőleg, akkor készült ez a dokumentumfilmecske, akkor készítettem, illetve, akkor nyilván olyan 73-74 lehetett. Na, a lényeg az, hogy amikor feladták ezt a projektet, az volt a kritérium, hogy nem szabad, hogy több legyen, mint 10 perc. Szóval ezt a dokumentumfilmet most le fogom nektek játszani, ahogy megígértem abban a 2 részes Yellow Springs-es videóban. Viszont mielőtt lejátszom, mondanom kell, hogy ebben a kis dokumentumfilmben van nagyon sokszor láthatóan ilyen amerikai szóvicces karikatúrák, amik a pólóin és a táskáin rá vannak nyomtatva, amiket ő talált ki, ő rakott össze. A lényeg az, hogy ezeknek a szóvicceknek a lényegét, poénjait, a szavak kettős jelentőségével való játszadozásnak a lényegét vagy értelmét el fogom nektek magyarázni, de nem tudom ezt mind megoldani feliratozással a videó közben, meg nem is lenne jó, mert nem akarom megállítani a videót. Szerintem az a legjobb, hogyha egyben látjátok. Szóval le fogom játszani, és utána elmagyarázom ezeknek a szóvicceknek a jelentését, meg mindent. És egyszerre, akik bővíteni akarják az amerikai angol tudásukat, és tanulni egy kicsit arról, hogy az amerikaiak hogyan játszhatnak ezek az angol szavakkal, milyen Amerikában, szóval amerikai ilyen kultúrai, popkultúra, médiakultúra, nem is tudom, ezekre van hivatkozás néhány ilyen szóviccben vagy karikatúrában, és ezzel játszadozik Robert a pólóin. Nem csak ezekkel, mindenfélével, de a lényeg az, hogy ezek ilyen amerikai kultúra régebbi vagy mostani darabjaiből van kiemelve, és azzal is játszadozik, és ezt így nem biztos, hogy egyből értenétek, ezért majd a videó lejátszása után ezeket megpróbálom valamennyire elmagyarázni, amennyire lehet. És egy-két vers is elhangzik a videóban, és mivel én nem vagyok költő, vagy ha lennék is, nincs akkora magyar szókincsem, hogy az ő költeményeit, írományait át tudjam úgy adni, ahogy ezek angolul hangzódnak az én fülemnek, vagy az amerikaiak füleiknek. Ja, na mindegy, megpróbálom úgy fordítani, ahogy csak tudom. Na hát akkor most kezdjük a videót. Még annyit mondok, hogy fekete képernyővel fog kezdődni a dokumentumfilm, mert úgy szerkesztettem, amikor ezt csináltam a 2017-ben, és a versét fogja kezdeni szavalni a fekete képernyő alatt. Aztán bejön majd a kép. Speak a kind word, and a light goes on in another's heart. They part the undergrowth and see the sun. When you let the light shine through you, others see there are no boundaries. They stop clamping down watertight doors of self, and the ocean rushes in. Speak a kind word. Oh, wow. I love it. I accept small donations, but it's all good. It is totally all good. I am a working artist. I am a working poet, writing poems, doing pun cartoons. Usually I'm developing new shirt designs from my pun cartoons, but I'm very involved in the artistic process. Both the whale and the butterfly are moving through what a scientist or an engineer would call a fluid medium. The air is a fluid medium, it's just less dense than water. And 95% of my stuff is it's all my artwork. Sometimes I do appropriate a caption from somewhere else. So the idea of the chicken and poultry in motion is not my original caption, but everything that we're looking at, I did by hand, without a computer. And now we have to copy onto transfer paper, which is special paper designed to melt the image off onto a shirt or a bag.
So this used to be a lumber company, and the lumber company closed. So for 8 or 9 years, I had a studio, and I didn't have to go through this business. They're hot peel transfers, so I got to peel off the thing while it's still hot, and it's a molten plastic. So the press broke, I couldn't get the press up, which meant that I couldn't peel the transfer off while it was hot, so it deformed. And this is one of my new designs. Setting up a display on a day when there are 25,000 or 30,000 people. It's big. It closed the street. 300 vendors. It's gigantic. Again, it's frightening. The interaction with the customer, there's where I find creativity. The driving force of life on Earth, the touchstone of our name. 'Tis safe to say its moniker is one word right here. Particle and wave. Spun hydrogen into the universe. Beautiful. I love that. Thank you for sharing. I give you my card. I love this. Is my favorite T-shirt I've seen of yours. Are you selling that one? Okay, so I am somewhat dysfunctional. And that, the plus of that would be that all artists and comedians, whatever you are, an artist, you are playing off your dark side and you're feeding off your dark side to a greater or lesser extent. And perhaps too, that is why I enjoy walking in the Glen, that the Glen is the creative process that we're walking through, that it is creating itself or decreating itself, meaning the leaves are falling off, but that's all part of the creativity. So you're in the middle of a creative process when you're out in nature, as opposed to the relative staticness of being indoors. This is a very old school library here. They do have computers and they do have a big database, and you can, get anything, articles or even books, but it's an old school library here. So I'm creating stuff. So part of my creative process is welcoming sidebars, welcoming detours. If just something catches my fancy, I will go off on this tangent, and very often the tangent becomes a new work. So that is just part of my creative process, part of who I am. In effect, sometimes distractions, if I have to, I go with it, and then it's not a distraction anymore. It's the main page. Ennyi is volna.
Szóval, hát ez volt a kis dokumentumfilm projektem, amit megcsináltam Robertről, és ki szeretnék emelni egy kommentet, ami egyik Yellow Springs-es epizódnak egy videómban volt, videóm alatt volt komment, egy néző írta, a neve Nosuka 7192. Valójában Robert alakította a zseniális teknőst a Dragon Ballban. Egyszerűen csak nagyon tetszett ez a komment, ezért ki akartam emelni. Na most pedig megpróbálok végigmenni veletek a szóvicces póló dizájnoknak a poénjain és jelentésein. Itt van ez, hogy semiconductor. Na most a semi az igazából a semi-trucknak a rövidített verziója, és sokszor is mondják emberek, hogy semi, a semi-truck helyett. A semi-truck az a kamion, és a conductor az pedig az, aki ugye pálcával az ilyen opera karmester végül is. T-shirt, ugye a póló az Amerikában úgy mondják, hogy T-shirt, T betű kötőjel shirt, shirt. Ugye a T betű, hogyha kiejted angolul, hogy T, igazából pontosan ugyanígy ejtik a tea szót. Ez érzék látható itt egy tea, meg egy teás kancsó, ha jól látom. És az a vicc benne ugye, hogy ez egy pólón van rajta. Szóval tea, póló, illetve t-shirt, dupla jelentésű. Na most itt egy ilyen édes, krumpli fejű meditáló karakter van. I am what I am. Na most, hogyha ezt kiejtem, akkor mindenki arra gondol, hogy azt mondom, hogy én az vagyok, ami vagyok. Amit úgy írnának, hogy I am what I am. De itt a yam szót használja, Y-A-M. A yam az ha fordító jól mondja, a jamgyökér. Jamgyökér, ilyen édes krumpli féle, de jamgyökért jelent. Szóval ezért van ide, hogy I am what I am. És akkor a meadow tater, az még egy szóviccot alatta, a meadow az a rét, tater az meg egy slanges, déli emberek által használt inkább verziója a potato-nak. A potato az a krumpli. A potato helyett sokan délen talán inkább azt mondják, hogy tater. És így van írva, hogy tater. Meadow tater. Ugye a meadow tater, ha kicsikét használja az ember a képzeletét, akkor úgy hangzik, mint a meditator. Meditáló. Szóval ennek ez a szóvicce, vagy kettős hangzása. Itt van, hogy braving the elements. Ez a kémiából az elemtáblázat, ha jól mondom ezt magyarul. Braving the elements az egy olyan kifejezés itt Amerikában, hogy kimész, és vihar van, vagy havazik, vagy egyszerűen csak kellemetlen az időjárás, kényelmetlen, akkor azt szokták erre mondani, hogy braving the elements. A brave szó az a bátorság, braving az olyan, mintha bátran átvészelnéd, nagyjából ezt jelenti. Szóval braving the elements, az elements az meg egy ilyen más kifejezés, nem vicces kifejezés, csak normális, általános kifejezés szokott lenni az éghajlatra, szóval a kinti időjárásra, ez az elements. Ő meg itt nyilván kettő jelentéssel használta, vagy hogy mondjam, braving the elements, ugye az elem, mármint a kémiai anyagok, ezek az elemek, angolul úgy van írva, hogy element. És szóval braving the elements, szóval ugyanazt írja, mintha kimenne az utcára, mondjuk esőzéskor, csak hogy éppen az elemtáblázat zuhog, nem az eső. Integrated circuit, az integrált körzet. Bevallom, ezt nem teljesen értem, viszont nyilván valamilyen spiritualitásról van itt szó, mert egy meditáló ember lótuszülésben, vagy hogy mondják ezt, ül, és valahogy, nem tudom, hát gondolom itt arról van szó, hogyha valaki megvilágosodott, akkor egynek érzi magát az univerzummal, egynek érzi magát mindennel, szóval integrálva van. Szóval integrálva van a körzettel, ami mondhatjuk, hogy a rendszer, amiben ma élünk. Talán ilyesmire gondolhatott. Igazából, ha érthető ez logikusan, a felszínen így egyből érthető, vagy nem tudom, de amikor én ránézek erre a pólóra és ezt elolvasom, itt az Amerikába beintegrált agyammal, 25 éves amerikai agyam van, ugye mert 10 éves koromban költöztem ide, szóval 35 vagyok, szóval 25 éves amerikai agyam van. A 25 éves amerikai agyammal ránézek erre a pólóra, és valahogy intuitívan értem ennek a nem tudom, hogy poénját, de kettős jelentését valahogy jól átjön ez a póló. Igazából ezt egyszer meg is akartam tőle venni, csak volt más is, amit meg akartam venni, ezért mást vettem meg, ezt meg elfelejtettem, de ez a póló nekem speciál tetszik. Na most Pink Floyd, van a Pink Floyd, biztos ismeritek, zenekar,
A pink az a rózsaszín. Na most Floyd helyett Freudot írt, ugye Sigmund Freud, vagy hogy mondják, ezt nem tudom, hogy ejtik a nevét magyarul, híres pszichológus, összerakta a pinket meg a Freudot, és úgy hangzik, mint a Pink Floyd, fogta, aztán rózsaszínre rakta át az egésznek a színét, Sigmund Freudnak az arcát festette oda, és rózsaszín Freud, itt legalább. Szóval ez a kettős jelentése, vagy hogy mondjam. Ez eléggé gyorsan érthető, talán még nektek is, hogy illetve tévedtem, most megnéztem neten, úgy néz ki, hogy magyarul ezt a Grey's Anatomy, Grey anatómiáját inkább Grace klinikára fordították, szóval a tévéműsornak Grace klinika a neve, de Amerikában ezt úgy hívják, hogy Grey's Anatomy. Grey az a világos szürke színnek a leírt neve. Anatómia, az meg tudjátok mi? Grey's Anatomy. Viszont egy tehén, amikor legel, angolul azt úgy mondják, hogy cow is grazing, a tehén legel, graze, grazing, az a graze szó, az azt jelenti, hogy legelés. Itt egy tehén, látni lehet a belső anatómiáját, eléggé gyenge poén szerintem, de valahogy működik. Aranyos szerintem. Egyébként mindegyik pólón lehet látni, oda van írva, hogy pasel, meg a dátum. Gondolom ez azt jelképezi, hogy hányban találta ki ezt a általa jogvédett rajzot. De a vezeték neve Paschal, ennek a Robert nevű csávónak, szóval Robert Paschal. Nem csávó, 79 éves, nem nevezhetem csávónak. Vagy gondolom, hogy nem, ugye? Magyarországon ezt nem szokták. Poetry in motion, szóval azt hiszem, hogy szóval megint mondom, a 25 éves amerikai agyamnak valahogy, mintha rém lenne valami, hogy van egy ilyen kifejezés, hogy poetry in motion. Ez azt jelenti, hogy ez a poetry in motion úgy nagyjából több rétegű jelentése tud lenni itt Amerikában angol fejeknek, ez logikus, de nagyjából amikor valami nagyon szépen vagy lelket és érzelmeket kifejező módon mozog, legfőbbképpen emberek, esetleg mondjuk egy sportoló, akkor talán szokták rá mondani itt, hogy poetry in motion, szóval ilyen versies az, ahogy mozog, vagy hogy mondjam. Na most a poetry nagyon-nagyon közel van úgy hangzásban a poultry szóhoz. A poultry szó az a baromfi szó magyarul, szóval egy csirke. Na most itt lehet látni, hogy egy csirke éppen, vagy egy kakas, vagy nem tudom már, hogy van magyarul, mozog az úton. Meg ott egy tábla, ami még a csirke, vagy kakasnak a mozgását is ábrázolja. Szóval poultry, baromfi, mozgásban, vagy vers mozgásban. Csak angolul poetry in motion, poetry in motion. Van a Harley Davidson, illetve Harley Davidson, angolul, amerikai kiejtéssel. Van még egy szó, hogy szóval a szó, amit ide rakott a Harley helyett, az a hardly. Hardly, az ugye a hard az nehezet szokta jelenteni, vagy keményet. Na most hardly, a hardly kifejezés az azt jelenti, hogy majdnem, de mégse, szóval alig hogy, szóval nem tudja azt felérni. Szóval ez a kis robogó Harley Davidson, nem Harley Davidson, csak majdnem. Most ezen a pólón itt van több, több értelmű szó, vagy több értelmű kifejezés, nem is tudom, a lényeg az, hogy lefordítva ez azt jelenti, hogy ha egyszer mondtam neked, ez igazából az amerikai kifejezés, hogy if I told you once, I told you twice, valami ilyesmi. Szóval ha egyszer mondtam, akkor vedd úgy, hogy többször mondtam, ne kelljen többször mondani, valami ilyesmi. Most ezt a mentalitású kifejezést használta itt fel Robert ezen a pólón. Ha egyszer mondtam, akkor már megmondtam neked, vedd úgy, hogy megmondtam neked 3,14159 szor. Van ez a PI szám, igazából angolul ezt úgy ejtik ki, hogy pi. Ez a fizikai számításokban lehet találni ezt a pi nevű, szóval PI nevű jelet. A pi amúgy angolul úgy hangzik, mint a pite, de ezzel szoktak is játszani ezzel is. Ha egyszer mondtam neked, akkor megmondtam már 3,14159 szor. Hogyha folyton körbe-körbe mész, akkor a napjaid meg vannak számlálva. Szóval nyilván így magyarul is érthetően több jelentés is bele van tömve ebbe az egy mondatba, vagy két mondatba. És akkor ott van csak egy véletlenszerűen választott pite. Igazából ezt a citrom mondta, és lemon,
harangue pie, ha jól ejtem ki. Harangue, lemon harangue az egy pite, az egy citromízű pite, citromos pite. És ezért mondtam előbb, ugye, hogy a pite szó ugyanúgy van kiejtve, mint a PI, matek, vagy fizika számításoknak ez a jele. Tudom, hogy össze-vissza téblábolok, meg botladozok a magyar szavakkal itt, de nem tudom máshogy csinálni, ez a magyar szókincs sem szól, így sikerül kifejezni. És Robert visel egy pólót, ez is a saját dizájnja. Itt van, hogy all who launder are not washed. Azt hiszem, hogy a Bibliában, vagy nem tudom milyen vallásban van ez a kifejezés, hogy all who talán wander are not washed. Utána néztem neten, azt látom, hogy a Gyűrűk urának a sztoriában van egy vers, és úgy szól, hogy not all who wander are lost. Nem mindenki, aki vándorol, van elveszve. Ez a kifejezés. Na most Robert ezt fogta, átalakította, olyan, mintha azt mondaná, hogy all who wander are not lost. Launder szó azt jelenti, hogy mosás. Szóval mindenki, aki mos, nincs átmosva, vagy nincsen megtisztítva, megtisztulva, vagy hogy mondjam. Szóval, hát ennyi volna. Remélem, hogy érdekesnek találtátok Robertet, kis életét. Ez volt a dokumentumfilmecském, amit egyetem alatt csináltam egyik órára projektként Robertről, aki nagyon kedves kis hippis mentalitású ember, ha jól emlékszem, nem eszik húst, szóval vegetáriánus, vagy talán vegán is esetleg. És azt is emlékszem, hogy mesélte nekem, amikor azzal, hogy dokumentumfilmet csináltam róla, egyszerre össze is barátkoztunk, mert igazából nagyon szimpatikus volt számomra. Néha, hogy elbeszélgettünk, miközben vettem kamerával, vagy kamerafelvételen kívül is. Ha jól emlékszem, Jainist, szóval janizmus, vagy johnizmus, nem tudom magyarul, hogy ejtik, ugye ez az, amikor az ember nem akar semmilyen élőlényt bántani. És egyszerre semmilyen harciasság, bántalmazás, semmilyen fajta támadás nem rejlik egy janista vagy janista hozzáállásába, vagy hogy mondják ezt. Még próbálom itt lelistázni ezeket a részleteket, amik érdekesek lehetnek számotokra őróla. Nemrég, amikor voltam ott fent náluk, és amit Yellow Springsben, beszéltem Roberttel is, megkérdeztem tőle, hogy működik ez a Yellow Springs Street Fair, szóval az utcai vásárba hogy lehet csatlakozni, hogyha mondjuk én is akarok eladni valamit, és el is akarnék, ugye ezeket a pipákat, amiket megmutattam nektek az előző epizódból, azokat gondoltam, hogy a 25-30 ezres fős turistáknak megmutatni, hogyha elég sokat csinálok belőle, akkor elég jó pénzt lehetne ott keresni. És megkérdeztem, hogy működne ez, hogy lehet becsatlakozni ebbe a vásárba, mert neten azt olvastam, hogy regisztrálni kell a falunak a nem tudom milyen hivatalával, kell, hogy egy ottani lakos legyek, vagy ilyesmi, kell, hogy ott legyen amúgy is egy bizniszem, meg ilyenek. És kérdeztem, hogy Roberttől, hogy ez hogy működik. És akkor az ő válasza nagyjából az volt, hogy fuck them. Azt mondta, hogy basszák meg, mármint az a hivatal. Mert igazából ő se akar regisztrálni náluk, mert a kritériumokba beletartozik az, hogy valami 200 vagy 300 dollárt kell még fizetni nekik, hogy mind árus részt vehess ezen a utcai vásáron. De akkor kérdeztem tőle, hogy és akkor te hogy árulod a pólóidat? Mert ugye a videóban láttátok, nem ebben, hanem mondjuk ebben a videóban is láttátok, hogy része volt a vásárnak, gondolom akkor fizetett is a hivatalnak ezért. Viszont mikor felmentem a Yellow Springsbe talán néhány héttel ezelőtt beszélgetni vele erről a dologról, hogy én hogy csatlakozhatnék, akkor láttam, hogy ő a pólókat, meg a Yellow Springs videóban látható hely, szóval az a hely, ahol a pólókat most legutóbb, ahol találkoztam vele, árulta, meg a Yellow Springs-es epizódokban, ahol láttátok, hogy árulta, az egy másik hely, és az nem a Yellow Springs vásárnak ugye az úton lévő, szóval hivatal által leokézott, jóváhagyott rész, hanem az, ahol ő árulja a pólóit mostanában már, az a egyik üzletnek a placja, vagy az előtere, vagy hogy mondjam. Ő velük van valamilyen szerződésbe megegyezve, és ha jól tudom, vagy semmit nem fizet nekik, vagy nagyon keveset, de nem 200-300 dollárt. Szóval ő ezt így oldja meg, és gondolom a vásárban is így fogja megoldani, nem az útra fogja rakni az asztalt és az árut, mert az már a hivatalnak a
hivatal jóvá kéne, hogy hagyja. Szóval a vásáron részt vesz, de úgy, hogy nem kell a hivatalon keresztül mennie. Okos. Szóval jó fej, kedves ember, jó lelkű, jó szívű. És ez volt az a videó. Remélem, hogy érdekesnek találtatok valamennyire. Egyelőre ennyi. Találkozunk a következő epizódban. Örülök, hogy itt vagytok. Until next time, my friends. Sziasztok!